Január 16-án és 17-én a Design Terminál épületében folyt a Gomboldújra pályázat kortárs öltözéktervezési kategóriájának tervzsűrizése. A 7 fő zsűri 2 nap alatt több 100 pályamunkát értékelt. Nem abból kell kiindulnom, hogy nekem mi tetszik, vagy mi nem. Nyilván ez egy nagyon nehéz dolog, tehát úgy, mint művészettörténész, azért meg viselettörténettel foglalkozó kutató, tehát van egy rálátásom erre a dologra. A végső döntésben azért nagyon sokszor befolyásol persze az is, hogy tetszik, nem tetszik, mint az átlag laikus ember, de azért azt is tudja az ember, hogy mi az, ami lehet, hogy nem az én ízlésvilágomhoz áll közel, viszont érdekes lenne mondjuk a piacon, tehát vannak olyan emberek, akik erre nyitottak. Tehát nem lehet leszűkíteni, mint ahogy egy gyűjteményt, amit ugye én a múzeumban kialakítok, ott sem csak olyan tárgyakat gyűjtök nyilvánvalóan, ami nekem tetszik. Szerintem minden zsűritagnál, vagy minden egyes ilyen pályázati elbírálásnál szerintem nagyon fontos rögtön, hogy hogyan van prezentálva. Tehát ez az első egy ilyen esztétikai alap, tehát hogy hozzányúlok, szépen van, kulturáltan előadva, vagy profin van előadva, mondjuk így technológiailag, aztán valami egyedi ötletet. Hát azért többségi vélemény kell, igen, egybehangzó nem kell. Tehát azért van, amikor mondjuk 1-2 embernek tetszik valami csak, vagy lát benne fantáziát, és akkor ugye érvelni kell a többiek számára, hogy ez most miért igen, miért nem. Let's begin. Én alapvetően egy meggyőzhető ember vagyok, tehát sose szoktam csak a saját magam igazát süketen szajkózni. Hát ha bárki valamilyen fantáziát, és tényleg ha jól közelítem, hogy mi lehet benne, az érdekes. Lehet, hogy mondjuk például az, hogy kapunk egy olyan tervet, ami úgy van benne egy ötlet, de nem tudjuk, hogy hogyan lesz ez kivitelezve, tehát hogy jelenik meg, akkor adunk esélyt, tehát hogy nézzük meg, hát ha valami jó lesz, tehát hogy az még odáig nem jelent egy elkötelezettséget, tehát nem feltétlenül szükséges, hogy az kifutóra is kerüljön. Lássuk, mert lehet. A tovább jutott pályázókat január 18-án kiértesítette a zsűri. Nekik az elkészített darabokat és kiegészítőket a második fordulóban kell bemutatniuk.